Magyarország! Óriás feeling, gyerekek! Óriás feeling! Hű gyerekek! Hű gyerekek! Prostage-ben mind a kettő motor, két fehér lámpa! Ki fog beállni először, gyerekek? Ki fog beállni először? Azt a mindenit a végén! Azt a mindenit, gyerekek, ezt nem hiszem el, pedig Matusi nagyon jót ment! Pedig Matusi nagyon jót ment! 796! Ó, gyerekek, ezt a